Szervusztok! Az autó bemutatása röviden. 258 lóerős motor van benne. Itt láthatjátok, hogy nem volt sérülve az autó. A zárhíd és homlokfal az teljesen gyári. Nem lett szétszilikonozva az egész motortér, tehát azzal nem eladásra autó, kozmetikus eladásra csinálva az autón. Kővédő fóliával van ellátva az autó, ezért ez nem sérülés, csak alatta van a víz, cserélni kéne a fóliát, meg a kerámiát az autón, de azért van ilyen fénye az autónak. Gyári BMW felniszet van az autóra, szerintem még olyan 80%-os a Pirelli gumi rajta, van hozzá téliszett, azt is berakom majd. Az autó törésmentes, fújva volt a gépháztető, az volt fényezve, de nem nálam, hanem az előző tulajnál. Olaszországból való az autó, én vagyok a magyarországi tényleges első tulajdonosa az autónak, és ami nincs benne az autóba, ugye napfénytető, panoráma napfénytető és hátsó csomagtér elektromos roló, és amit tudni kell róla, ugye motoros memóriás bőrülések vannak benne. Ez az extra kiadás, hogy kék az autó kívülről, illetve kávé a belseje. Nagyon-nagyon szép állapotban van a belseje is az autónak. Korrodáció nincsen, horpadás igazából nincsen az autón, sérülés nincsen, karc nincsen, kerámia kezelve van az autó, némely elemek védőfóliázva vannak rajta, levehető vonórohorog van, tetőcsomagtartó van az autóhoz. És az autó hibamentes, minden működik rajta, itt láthatjátok. Nézzünk be ide is. És ha egyen lejjebb megyünk, akkor láthatjuk, hogy felszereltség megvan, amit hiányzik, az mind megvan az autóhoz, és nem volt törve hátulról se az autó. Lámpák gyáriak, ablakok, szélvédő, végig mind gyári. Nálunk a mi szervizünkben is meg lehet nézetni az autót, tehát meg tudom mutatni, föl tudjuk emelni csápos emelőre. Csináltam a videót az aljáról, és az autónak teljesen rohadásmentes és sérülésmentes az autó alja. Itt lehet látni, hogy minden oké az autón, tehát hiba, kódmentes az autó. Nem csak itt, hanem ha gyári gépet rádunk, akkor is hiba, kódmentes az autó, tehát 100%-os állapotban van.